alakja, súlya, mélye nem volt semminek, és nem tartoztam senkihez és senkinek. Nem volt még táj sosem köröttem oly szabad, és koldusan nem volt halandó gazdagabb. Vacok, kenyér, komisz, dohány, ha telt miből, a többi már előbomolt a semmiből. Nem fürtöket hozott az ősz, csak lombokat, levélszínét, avarszagát, egy gondolat tűnő varázsát, lebbenő sejemködött, kristályeget fújt tágra a fejem fölött. S ha jött a tél, fagyogatták ki mérgüket, fehér-kék bál volt, tollkavargás, szédület. Nem hó esett a kékesfényű éjeken, kuszált ezüstös szálakon a végtelen röptette, húzta szűk köreinket fölfelé, s zúdult a csillagfény, vakult a szembelé. Vonal, tömeg feloszlott lassan, szétbomolt, fényfoltot láttam, árnyéktáncát, színgomolyt, egyésodort, font végeset és végtelent 20 éves ifjúságom és a képzelet. Jártam a földön keresztül kasul, mások hangján szólaltam száz alakban, és mégis rejtve, láthatatlanul. És mégis egy helyben maradtam. Mentem ezüstüröm mezőkön át, ahol kócos muszkalovak dobognak, hallgattam mély, folyamzúgású jajszavát volgai gályavontatóknak. Voltam havas pusztán utas, harangszó himbált útfélen halálba, osontam mohos kőkutas örmény kolostor udvarára. Alásüllyedt, gyökérkarokba zárt, sok ezer éves hindu isteneknek láttam ifjúkorát, ahogy mohó tigris düvel szerettek. Voltam zárdába átkozott, tánccal káromkodó apáca, vonszolt magával száműzött fegyencek jégzománcos lánca. Sárga sörényű trubadurdalát góttorony alján számra vettem, a reggel már Granadában talált, fehér kövön, füllett olajligetben. Tatár surrantott rám nyilat, fejem csecsenszlovas tipratt a sárba, ringatott csengős pagodák alatt kínai nátsípok gyereksírása. Ágáltam inséges muzsik helyett, kiáltoztam szájat betömő szélben, rabszolganőként hajtottam fejet, kövek helyett beszéltem. A magam hangja elszökött, ivódott századok szitált a porba, széjjel szakadt fehér nyírfák között, az ajló néva elsodorta. Megállok életem felett nyárutó hűvösében. Mit hagyjak még itt? Egy jelet. Jelet, hogy én is éltem.